Három éve bejáratott koreográfia szerint zajlott az idei bornapok, mely Bátaszék legnagyobb közösségi ünnepe. A rockzene, a hagyományőrzés, II. Géza királyá koronázásának szertartása és a hagyományos születi felvonulás is része volt a programsorozatnak. Bazsalik Róbert polgármester azt mondta, minden évben az a cél, hogy közösen jó hangulatban ünnepeljen a város és azok, akik ellátogatnak az eseményre. Úgy gondolom, ez a közösségi rendezvény azt szimbolizálja, hogy Bátaszék össze akart fogni, Bátaszék szeret együtt dolgozni, Bátaszék szereti a nyugalmat, szereti a jó szórakozást, és mi ezt ebben a rendezvényben úgy gondolom sikeresen össze is tudtuk szervezni. Iszom a bort, ölelem a babámot, kiben élem ezt a cudar világot. A bornapok leglátványosabb része az a születi felvonulás, melyen a városban működő civil szervezetek képviselői mellett a diákság is jelentősen kiveszi a részét. A hagyományőrző egyesületek számára ez a nap fontos, hiszen így nyílik alkalom a bemutatkozásra. Azelőtt is nagyon fontos volt ez az alkalom a helyi csoportoknak, tánccsoportoknak, és nem csak azért, hogy megmutatkozzanak, persze azért is, de számos más alkalom is van a város életében, rendezvény naptárában, amikor meg tudunk mutatkozni. Én azt gondolom, hogy ez generációról generációra öröklődött, hogy igenis, ha itt vagyunk, működünk, egy nemes dolgot csinálunk, tehát ápoljuk a hagyományt, minden népcsoport a sajátját, akkor igenis kutya kötelességünk a közös ünnepélyen, ünnepségen, akár egy közös szüreti fesztiválon megjelenni. A szombati nap látványossága az a történelmi játék, melynek keretében az érdeklődők megtanulhatják, hogyan koronázták évszázadokon keresztül a magyar királyokat. A IV. Bátaszéki bornapok sztárvendéke Molnár Ferenc Karamell volt, aki ismét tömegeket vonzott a térre, és aki készülő új lemezéről is beszélt. Nem csak ezek a, nem tudom azt, hogy 10 évente vagy 20 évente az ember kap egy díjat, nem csak az a fontos, hanem én azt gondolom, hogy a hétköznapokban is meg kell találni azokat a visszajelzéseket, ami inspirál minket, és tudunk előre menni, és akarunk fejlődni ezáltal, és még jobb dolgokat adni a közönségnek. A IV. Bornapok 3 napja alatt közel 10 000 ember látogatott el Bátaszékre.